fantasztikus vendégünk van, és egy fantasztikus családnak a középső tagja. Ugye édesapja is könyvekkel foglalkozott, Püski úrnak a fia is. Csodálatos könyves voltjuk van, rengeteg kiadvány fűződik a család nevéhez. Én nekem is nagyon sok van, majd ajánlom, hogy utólag menjetek vissza előadás után, és nézzétek át, és vásároljatok szereteiteknek. Püski úrt arra kértem, hogy nekem az egyik legkedvesebb könyvem az Arvis úra. Ugye, hogy azt ő támogatta, ő adta ki, az ő kiadója, hogy beszéljen az Arvis úráról. Nekem egy csodálatos, én az Arvis úrat körnek is a tagja vagyok, többször lent voltam, tehát nekem a életem egyik legszebb olvasmány, Arvis úr, bárki bármit mond, a regék, ugye Palóc vagyok édesanyám részéről, tehát a regék, a Palóc regék, meg minden épp meg a regély, ez nagyon fontos, és ezt így fogjuk fel. Tehát átadom a szót Püski úrnak. Jó szórakozást! Köszönöm szépen, és mindenkit üdvözlök. Először azzal is kezdtem, hogy édesanyám is Palóc. Magyar Gécen született. De most először, mielőtt az előadásba belekezdenék, mivel egy kicsit olyasmiről fog szólni, ami mondjuk úgy, hogy mágikus. Ezt egy történetet elmondjuk, ami kettőnkkel történt most Robival az elmúlt két hétben. Négy nappal ezelőtt, mert átalakítottuk a könyvesboltunkat, hogy ott is előadásokat tudjunk tartani, ki kellett bérelnem egy kis teratót, hogy az a könyveket elszállítsam a raktárba. És bementem a bérlőhelyhez, és kérték a személyit, természetesen kérték a személyit, hiszen eleve oda is adtam. Odaadom nekik a személyigazolványomat, a lakcímkártya, minden papírt, amire kellett. És ránéz a személyére, azt mondja, uram, ez nem a magáé. Mondom, hogy nem az enyém. Odaadja, Cejbet Robert Gyula személyigazolványát. És ebben nem nem csak az a különleges, hogy elcseréltük, mert az előfordulhat, hogy az ember elcserélik. De utoljára, amikor olyan helyen voltunk, ahol elő kellett vennünk mind a kettőnknek a személyét, az júniusban volt. Mikor kimentünk Erdélybe az erdélyi körútra. Tehát nagyon rég. Fölhívom Robit, hogy Robi, nézd meg a személyidet. Előveszi, az én személyim volt már, természetesen. És elkezdtünk azon gondolkodni, hogy ez hogy történhet. Robi elmondta, hogy június óta legalább 10-szer volt bankba, ahol elkérik a személyit. Ezért vízumot kért, pontosan meg utazik most ki, vízumot kért Thaiföldre, Burmába, stb. Személyével igazolta magát. És ő állítja, most is állítja, hogy még két héttel ezelőtt a saját személye volt nála. Most, ha valaki nekem erre racionális választ tud adni, akkor én meghajlok előtte. Az elme megcsal bennünket, nem azt látjuk, amit látni kellene, hanem amit az elme mondja, hogy mit látsz. Na, ezek szerint most nekem, nálam a Robi személye van. Mert kicseréltük egy két nappal ezelőtt. Ha tényleg nem azt láttuk, amit... Tehát csak elmondom, hogy milyen furcsa ez, nyilván lehet erre sokféle magyarázatot találni. Kicsi össze vagyunk kötve már, tehát előfordulhat az ilyen. Tehát ezt a kis történetet azért csak el kellett mesélnem, hogy egy kis vidámság, nem személyigcseré, összenövés. Összeköttetés. Inkább ezt mondanám. Fúzió! Igen. Bizonyos mértékig. Tehát most már azért elkezdem azt is, amiről beszélni akartam. Tulajdonképpen az elejét leírtam, mert én nem vagyok előadó. Tehát nekem úgy bele kell jönnöm abba, amit csinálok. Nyilván ez a kis közjáték ezzel a személyével ez segített, de azért elolvasom, amit akartam, és utána majd élőben folytatom. Tehát a 60-as évek végén találkoztam először az Arvis úrával. A Harkai nevét nem tudom, ki ismeri, nem sokan úgy látom. Ő mutatta meg nekem, én akkor kerámikusként működtem együtt, és ő is csinált kerámiákat, és én
dolgoztam neki, segítettem neki a kerámiákat megcsinálni. Az a kiskönyv akkor még néhány száz oldalas volt, tényleg kb. 250-300 oldalas. Azóta kibővült két vastag kötetre. Ne értsék fél a kibővülés, nem az, hogy valaki belerakott máshonnan, hanem ezt több lett. Nagyon izgalmas utazás végigolvasni és elemezni a benne lévő történeteket. Pál Zoltán ezzel hatalmas utazásra visz bennünket a múltban. Nagyon sok következtetést ismertet lehet belőle levonni. Az elmúlt 20 éven többen és kitűnően elvégezték ezt a feladatot. Hivatkozhatok itt például Bodnár Istvánra, nem tudom, olvasták-e a könyvét, vagy Kozsdi Tamásra, de természetesen másokra is lehetne. Én eredetileg képzőművész vagyok. A jelenlegi munkámat a szüleim által átadott küldetésként végzem. Mivel a művészek általában az érzéseiken, belső átéléseiken keresztül nyilvánulnak meg, én is innen közelítettem meg, és közelítem meg ma is a múltamat, nemzetem és az emberiség múltját, és nem logikai munkával és elemzésekkel. Ezért én nem elemeztem sose az Arvisúrát. A modern embert megtanították arra, hogy mi micsoda, mit kell lásson, vagyis az elméjében elraktározott látásmódok, rátukmált képek alapján fog fel mindent. Már előre tudja, hogy mit akar találni, és végül azt is fogja megtalálni, hiszen előrevetített következtetései vannak. A szem ezt mindjárt jól tudjuk. Nyilván bizonyos mértékig én is így működöm. Nekem is vannak koncepcióim, vannak dolgaim, előre képzelt dolgaim. De annyiban szerencsésnek mondhatom magam, hogy életem szerencsés fordulatai következtében eljutottam Mexikóba, és kapcsolatba kerültem az ottani indián hagyománnyal. Ez azért nagyon fontos, majd mondok még egy mondatot itt, mert ott tapasztaltam meg, hogy mi az, hogy magyar őskultúra. Tehát azt kell mondjam, hogy ezen a keresztül nyílt meg számomra a magyar ős hagyomány felé vezető út is. Egy kicsit most kifejtem ezt a technikát, ami nekem segít, de először József Attilától idézek egy részletet a Dunánál című verséből. Megszólítanak, mert ők én vagyok már. Gyenge létemre így vagyok erős. Kiemlékezem, hogy több vagyok a soknál, mert az őssejtig vagyok minden ős. Az ős vagyok, mely sokasodni foszlik. Apám és anyámá váltok boldogon. És apám, anyám is ketté osztik, és én lelkesen egyé szaporodom. A világ vagyok, minden, ami volt, van. A sok nemzedék, mely egymásra tör. A honfoglalók győznek velem voltam, és a meghódoltak kénye meggyötör. Tehát én itt azt akarom ezzel elmondani, hogy van sokféle útja annak, hogy megközelítsük a múltunkat. Ez Herbert Robert is megfogalmazza egy előadáson, azt gondoltam, hogy itt is fog erről beszélni, de én is, de ezt most tőle idézem, ő azt mondja, hogy lelki genetika. Tehát a genetika az nem csak a fizikai részünkre vonatkozik. És még egy dolgot ehhez hozzáolvasok, és ez most egy mexikói indiánnak a szövege ezt. Nemrég fordítottam le, ezt Don Melkornak hívják az indián toltékot, mert azért mondom így, hogy tolték, mert az indián hagyományban, az ottani indián hagyományban is a kétféle emberekkel foglalkozó, mondjuk most használjuk állandóan a sámán szót, a sámán féleség van. Az egyik a tolték, a másik pedig a gyógyító. Szerintük a tolték az lehet
gyógyító is, de a gyógyító sohasem tolték. Én ezt a magyarra rávetítve, én ezt úgy mondanám, hogy a táltos az lehet gyógyító, de a gyógyító az még nem táltos. Tehát a táltos vagy a tolték számomra az, aki a őstudással rendelkezik, aki a teljességet birtokolja, és őrzi, és továbbadja. Tehát nekem ez a táltos és ez a tolték. Na most, akkor most felolvasom ezt a kis mondatokat. Ha képesek vagyunk kibontani életünk eseményeit, és elérni a minket létrehozó alapvető vibrációt, az energia előhozásának lehetősége megnyitja számunkra a csodát. Azzal, hogy visszatérünk az eredetünkhöz, megszilárdítjuk az az energiát, ami a teremtés folyamatában közreműködött, és így kiszabadítjuk teljességünket. Mi nem csak az vagyunk, amit tudatosan vagy tudattalanul szabályozunk. A születéskor megkapjuk a ránk hagyott örökségünket az előző generációktól. És akkor még egy mondat, mondom, ez egy tolték mondja. Az őseink teljes története benne van az alapszöveteinkben. Helyrehozni ezt a történetet az erő tette, amin keresztül biztosan lebonthatjuk az én illúzióját. Ezt is ő mondja. Csak gondoljanak bele, hogy milyen lehetőség nyílik abban, ha elfogadjuk azt, hogy van sejtemlékezet. Hiszen ha végig gondolják, a sejtjeink örök életűek. Nem tudom, még én gyerekkoromban így tanultam, hogy a sejt az soha nem hal meg, hiszen osztulással szaporodik. Hát nem, nincs vége. A szüleink két sejtje, mondjuk nevezik most így, most mindegy, hogy minek hívják, a szüleink két sejtje egyesül, és azok vagyunk mi. Az ők sejtjeik, az ő szüleik egyesüléséből jöttek létre, és így visszamehetünk az őstudásig. Tehát amit mondjuk ez a kutatási mód felajánl, nyilván az nem tudományos, nyilván az nem tudományos akadémiától elfogadott valami, de számomra és mások számára is, aki ebben az irányba elindul, megtalálhatja a saját ős tudását. És ez nyilván egyfajta lelki folyamat. Tehát ez nem egyszerűen csak. Ez egyfajta technika. Tulajdonképpen az a fajta technika, amikor elkezdek beszélgetni a saját sejtjeimmel. Nem tudom, ez így fölérthető-e. Tehát elkezdek... Ritkán szoktam. Nagyon ritkán. De tehát, hogy a sejtjeimre, ha belegondolunk a világban, ha a teljességbe belegondolunk, ami a teljességnek, amit a teljesség, annak mi az egyik sejtje vagyunk. És emlékszünk a teljességre. Tehát van volna valami képzetünk. És őrizzük. A saját sejtjünk ugyanolyan része a mi nekünk, úgyis ugyanúgy tudja a saját részünket, mint mi a teljességről képünk van. Tehát el lehet indulni így visszafele, és el lehet jutni az őstudásig. Tulajdonképpen, amikor most én úgy nevezem, hiszen úgy szokták hívni Pál Zoltánt, hogy rovósámán, legalábbis én ezt fogadom el a leginkább, mert nyilván ez egy abszurdum, és elképzelhetetlen és lehetetlen, hogy ide jön egy ilyen sámán, hittem, elfelejtettem, hogy honnan is, egy mansi sámán, derekára tekerve a teljes alvisúrát, és átadja Pál Zoltánnak. Ilyen nem létezik. Nem lehet. Az viszont lehet, hogy egy olyan
olyan tudást, olyan valamit ad át neki, mondjuk úgy, hogy beavatás által, ami képessé teszi arra, hogy rovósámánná váljon. Vagyis képessé teszi arra, hogy az a valami, amit most mi őstudásnak nevezünk, mondjuk úgy, hogy a sejtjeink keresztül, mondjuk úgy, hogy a teljességen keresztül, de le tudja hozni. Nyilván egy ilyen fajta írás, kutatás, bárminek nevezzük most, amit ő tett, nyilván, ahogy bennem is a különböző racionális, különböző tanult dolgok mozognak, akkor is, amikor valamit leírok, biztos ő benne is belekerül, önállal is belekerültek a szövegekbe olyan részletek, olyan valamik, amik a saját agyszüleményei, fogalmazunk így egy kicsit durván, nem félreértésig, nem kétségbe vonom, amit ő próbált. De ő mégiscsak lehozta azt, ami ott le van írva. És egy kicsit, hogy erős, erre ráerősítsek egy kicsit, és nem őt, tehát hiszen ő egy különleges figura, aki akarja, elfogadja, aki akarja, nem. De amit én megtapasztaltam, és amit az indiánokon keresztül is megtapasztaltam, például most hirtelen eszembe jutott, hiszen Robi beszélt az átlátozásról, az indiánok között még megvan az a hagyomány, hogy az átváltozást gyakorolják. Nyilvánvalóan ma már nem fizikai átváltozásról van szó, de átváltozást igenis gyakorolnak. Tehát ez létező valami. Gyakorolnak, van egyfajta olyan technika, amivel légzés technika egyébként, légzés, elsősorban légzés, amikor fölüldézzük velünk történt eseményeket, és azon keresztül meg fölismerjük azt a valamit, amit külső erők hoztak belénk, és fölismerjük azt, ami a sajátjunk. Tehát segít bizonyos mértékben felismerésekben, és ilyen módon el lehet elég messze jutni. Tehát ez tulajdonképpen ez a technika, egyfajta légzés technika. Amire én végül is amit leszűrődött bennem egy pár dolog, az egyik például, itt már szóba került a nagy boldogasszony. Én a legszívesebben az erdélyiek, a székelyek szavával illetem, és az pedig a bobba. Mert itt nincs benne az, hogy rögtön nagy boldogasszony már Máriával kötődik össze. Nem Máriáról beszélünk, ez sokkal ősibb. Tehát a boldogasszony. A boldogasszony kultúra, a boldogasszony, mint lény, mint lép, mint valami, a Kárpát-medencétől ismert a Dél-Amerikáig. Tehát van egy sáv, ahol végig ismert. Tehát nem fogalmazunk, hogy nem magyar sajátosság, ez végig vezethető. És az a különös ebben, hogy azt lehet fölismerni benne, hogy az a sáv, ez a sáv, amit például a boldogasszony vagy babba, tehát a Mária, most Mária kultusz mondtam egy elnézést, tehát a babba féle kultusz, ami én úgy fogalmaznám meg, hogy a létbehozó. Nem tudom, ez így, mert a babba nem megszüli a világot, hanem a létbe hozza. Nem tudom, igen. Tehát a létbe hozza. És ez nem azt jelenti, hogy ő találta ki, mert az az erő, ami még mondjuk úgy, hogy nem nyilvánult, rajta keresztül nyilvánul meg, ezt nevezhetjük akár férfi erőnek is, ezt ki hogy akarja, és a sólyom, másoknál a sas, kinek mi, azt a lelkihez közelebb, nekem a sólyom áll közelebb a lelkemhez,
mint általában nekünk, a sólyom az, ami segíti őt a létbehozásra, és védelmezi, hogy a létbehozatala megvalósuljon. Ez végigvonul. És ez a vonal, tehát a Kárpát-medencétől megy végig, és ezt a területet hívják a ívfeszítő népek területének. Tehát egy nagyon izgalmas. És amit nagyon fontos még ebbe beletenni, hogy a történészek szerint, tehát ezt a történészek állítják, a kutatók, hogy az indiánok arról a területről, amit mi saját területeknek mondta, a hunok területéről 10-20-30 ezer évvel ezelőtt, nem tudni pontosan mikor, vándoroltak át a Bering-szoroson és népesítettek be Észak-Amerikát. Gondoljanak bele, ugyanarról a területről, ahonnan mi is eredeztettük magunkat. Most gyorsan ehhez hozzáteszem, hogy nehogy ezzel azt higgyük, hogy rokonok vagyunk. Tehát nem, ez nem az a fajta valami, hanem az őskultúra, ami ezt a területet áthatja, abban vagyunk csak rokonok. Az, hogy most milyen genetik, tehát fizikai genetikája van, és az X-nek, meg az Y-nek milyen fizikai genetikája, az egy dolog. De maga a lelkiség, a felfogása a világnak, az egy másik ügy, és az bármilyen leszármazási ág is, az hordozza magába, ha ugyanazt fogta föl. És tulajdonképpen a másik, éppen tegnap Grand Pierre Attila tartott nálunk egy előadást, a Lélek és Világegyetem, az volt a címe az előadásának, és őt úgy fogalmazta, úgy mondta erre az éve, hogy a természeti népek. Tehát ugyanezt a területet mondta, ő Amerikát nem egészen vette bele, de ez most egy másik kérdés. De, szóval, mint a természeti népek. De a természeti nép az azt jelenti, hogy még a teljességet fogják föl. Tehát ő is egyhármasságról beszélt, biztos hallották már Attilát beszélni, mindig egyhármasságról beszél. Én ugyanezt állítom. Egy kicsit színezettel. Én úgy mondom, hogy van három erő. Én inkább erőben gondolkodom, mint történelmi valamiben. Három erőlét fogom föl. Van amit mi most azt mondjuk, hogy férfi erő. Van amit most azt mondjuk, hogy női erő. És amíg csak ez a két erő van jelen, addig háború folyik. Ez a görög kultúra. De amikor ebben a két erőben a női, és mondjuk így, hogy női és férfi erőben, az egymás iránti, és most ne szexualitásra gondoljanak, az egymás iránti érdeklődés, kíváncsiság, megismerés vágya fölébred, rögtön megjelenik a harmadik erő. Ekkor jelenik meg a harmadik erő igazából, ami az értés ereje. Tehát ez a legegyszerűbb talán ezt az egészet megfogalmazni. Nem tudom, hogy világos-e ez így tehát, és ezt az értés erejét nevezhetjük akár az isteni erőnek. Ez az, ami ezen az egész világon végigfordul, és Amerikában is végigfordul. És ha belegondolunk, hogy mit állít Pál Zoltán, ő hunok, huntörzsek, ő így fogalmaz, teljesen mindegy. Mert hiszen nem a név a fontos. Mit foglaltak el, melyik területet, mikor elsüllyedt a sziget? Nem, ő nem Mónak hívja, most nem ugrik. Altaisz, igen, köszönöm. Ezt a területet, amiről most beszélünk. Az ívfeszítő népek. Tehát az ívfeszítő népek területét. Tehát én azt mondom és azt állítom, hogy tulajdonképpen ma
kétfajta kultúra létezik. Az egyik, amit Robi is sokszor elmond, az egyik az a fajta kultúra, ő úgy mondja, ő az étkezésen keresztül nagyon jól fogalmazza ezt meg, az étkezésen keresztül az egyik fajta, amelyik a kiválasztás kultúrája, hogy összemérnek két dolgot, és ha az egyik jobb, mint a másik, akkor az egyiket azt elpusztítják, és jön a másik. És akkor így mindig, hogy a lehető legjobb, tehát a idézőjelbe vett fejlődés kultúrája. Ez a mai európai kultúra, ami a görög kultúrából fakad. Tehát ez ugyanaz a vonal, és a másik a harmónia, ő harmóniát mond, a harmónia kultúrája, és most akkor ezt is elmondom, hogy mert ő mindig ezt elmondja, és ezért van az, hogy az első fajtánál, tehát ez a fejlődés kultúrájánál, azért használják a tüzet, és hogy tüzen keresztül is a füstöt, hogy azzal, mivel az megy föl le rögtön az égbe, azzal érik el az Istent, és az isteni áldozatot azzal tudják feladni. Tehát ez ebből fakad. Míg a harmónia kultúrája az főz, és a víz, a tűz és a levegő harmóniáját hozza létre. Azáltal, hogy főz. Hiszen kívül van a tűz, amelyik melegíti a benne lévő vizet és a levegő által, szóval a levegő és a víz együtt hozza létre az áldozati ételt. A hunöstökbe. Igen, a hunöstökbe. Hát ezt nem kell külön mondja. Feleségem mindenképp belesegít. Tehát mi ehhez a kultúrához tartozunk. És még egyszer mondom, teljesen mindegy, hogy kinek milyen, mondjuk úgy, hogy beütése van. Biztos, ahányan vagyunk itt, mindegyiknek van valamilyen fajta szláv, román, olasz, görög, bármilyen fajta visszamenőleg megtalál különbözőjéket. Mindjárt, biztos, hogy én is. De mi ezt a kultúrát, ez a legabszurdabb egyébként, és az a magyarságnál is ennek a kultúrának az a legkülönlegesebbje, hogy folyamatosan fölülemelkedik a másik kultúrán. Tehát hiába raktak belénk görög tudást, előbb-utóbb megjelenik bennünk, fölülemelkedik ez a ifeszítő népek kultúrája. Kiszel Istvánra hivatkozom, ő mondta azt, és le is írja a könyvében, hogy az a különlegese a magyar magyarság genetikájának, hogy a harmadik-negyedik leszármazás után visszajön a magyar genetika. Tehát tulajdonképpen erről van szó. És ezért külön, tehát most megint visszatérek, most már lassan a szem elettelik az időm, ezért még azért visszatérek a pálszótára, hogy ezért különös az övé, hogy az ő, amit ő elvégzett, amit lehozott, már nem akarok tovább ebbe az egészben, mert hiszen itt nagyon sok mindenről lehetne beszélni a teljességről, amit ő lehozott, az bizonyos mértékig ezt mutatja be, és ezt ráteríthető arra, amit mondjuk, ha igazán belülre fordulunk, és próbáljuk belülről önmagunkat érteni, akkor mindjártban meg fog jelenni. És ez az a bizonyos hármasság, ami az értés segítségével tud létrehozni. Köszönöm szépen, hogy meghallgattam.